Ez nagyban meghatározza az ő versenyképességüket. Az, hogy utána ezt hogyan programozzák, az egy nagyon fontos dolog, de azok a folyamatok, amik ahhoz kellenek, hogy eljussunk egy probléma megoldáshoz, abban nagyon kreatívak és nagyon probléma megoldók a nők. Szeretettel köszöntöm a hallgatóságot. Én Lakatosné Lukács Zsuzsanna vagyok, a SZID Alapítvány ügyvezetője. Ebben a projektben Nők Hálózata azt a törekvést tűzte ki maga elé, hogy segítik a nőket a szakmai fejlődésükben. Ennek részeként szeretnék bátorítani őket arra, hogy használják azokat a készségeiket, amelyek a digitalizációban történő részvételre, illetve annak alakítására ösztönzi őket. Határozott véleményünk, hogy a nők egyre aktívabb bevonódása az üzleti, a politikai, illetve a társadalmi életbe mindenképpen hozzáadott értéket teremt, hiszen a diverzitás, illetve az eltérő szemléletmódok, illetve az eltérő nézetek, azok mindenképpen segítik azt a modern világot, amelyet ma élünk, és amely igényli mindezt. Ebben az interjúban arról a változásról fogunk beszélni, amit a digitalizáció vívmányai idéztek elő, illetve arról, hogy a nőknek milyen lehetőségük van mindebben. Mai beszélgetőtársam Glósz Andrea, a Glósz és Társa Kft. Alapítója és ügyvezetője. Szeretettel köszöntelek itt, Andrea. Köszöntelek, és köszöntöm a kedves nézőket is. Bemutatnád nekünk azt a vállalkozást, amit vezetsz most már több mint 30 éve, illetve aminek a működésében aktívan részt veszel folyamatosan? Nagy szeretettel. Férjemmel alapítottuk a vállalkozást 31 évvel ezelőtt. 4 szakterületünk van. Az egyik a pénzügyi tanácsadási terület, a szerzőjogi és az iparjogvédelmi tanácsadási terület, az innovációmenedzsment, és felnőtt képzőként az Innovációmenedzsment Akadémia. És különféle vállalkozásoknak segítünk, vállalati mérettől függetlenül, tehát a mikro, kicsi, közép és nagy vállalatokkal egyaránt foglalkozunk, illetve iparági megkötöttségünk nincs, tehát feldolgozóipar, kereskedelem, mezőgazdaság, minden van a mi palettánkon. Én azt gondolom, hogy az összes tevékenység olyan, ami aztán érintett lehet a digitalizációval. Most mégis talán azt a kérdést tenném fel először, hogy az innováció maga, illetve az azt megelőző, vagy nem biztos, hogy megelőzi egy kutatásfejlesztés, de ha mégis ilyeneket is láttok az ügyfeleitek körében, akkor mennyire van jelen a digitalizáció ezekben a projektekben? Tapasztalatunk szerint a digitalizáció az nagyon-nagyon előtérbe került az elmúlt években. Tehát azt tudnám mondani, hogy az innováció és a digitalizáció az párban jár. Minden egyes olyan folyamat, ami a megszokottól eltérő, és ami újdonságot hoz tulajdonképpen egy vállalkozás életében, akár egy technológia, akár egy adminisztráció, akár módszertanok, és ezeknek a folyamatoknak az átültetése, ez mind innováció abban az esetben, hogyha eddig nem volt az adott vállalkozásnál ez a módszertan, technológia vagy egyéb folyamat. És kutatásfejlesztés akkor, hogyha a törvény szerint ugye van benne bizonytalanság természettudományi, társadalomtudományi vagy műszaki szempontból, és olyan újszerű megoldásokat hoz, ami szintén eddig nem volt. Hogy most melyik szint jön elő egy vállalkozás fejlesztése során, én azt gondolom, hogy bizonyos szempontból ez indifferens, de ami lényeges, hogy minden vállalkozó rá van kényszerítve arra, hogy fejlesszen, és rá van kényszerítve arra, hogy elinduljon a digitalizáció útján. Sőt, a legtöbb vállalkozás már ott van, a kérdés csak az, hogy meddig tud majd eljutni. És akkor az innovációt menedzselni, hogy az innováció menedzsment, ami aztán aktívan a ti tevékenységi körötökbe tartozik. Ott ugye beszélgettünk az elején arról, hogy ennek az interjúsorozatnak az is a lényege, hogy bemutassuk, hogy milyen készségekkel rendelkeznek a nők, amik tudják segíteni akár a digitalizáció eszközeit, vagy a digitális eszközöket, illetve hogy hogyan tudnak a nők egy kicsit otthonosabban mozogni, a hölgyek az ilyen innováció-menedzsment projektekben. Szerinted mik azok a készségek, amik egyértelműen segítik őket ebben? Azt gondolom, hogy a logikus gondolkodásmód és a kreativitás az mindenképpen élen jár.
Én nagyon jónak tartom, amikor egy projektcsapatban együtt dolgoznak a férfiak és a nők, mert egészen más nézőpontból tudnak ugyanarra a problémára rátekinteni, és nekünk van tapasztalatunk például járműipari beszállító női vállalkozással, akik hihetetlen jó módon oldják meg a rész folyamatokat, ők kutatásfejlesztést is végeznek, és ez nagyban meghatározza az ő versenyképességüket. Az, hogy utána ezt hogyan programozzák, az egy nagyon fontos dolog, de azok a folyamatok, amik ahhoz kellenek, hogy eljussunk egy probléma megoldáshoz, abban nagyon kreatívak és nagyon probléma megoldók a nők. Említetted, hogy a tevékenységeteknek egy másik szelete a pénzügyi tervezés, pénzügyi támogatás. Mennyiben tér el ez mondjuk itt, mennyiben kell másfajta készségeket alkalmazni, illetve mennyivel mozognak mondjuk otthonosabban a hölgyek ezen a területen, hiszen azt tudjuk, hogy mondjuk pénzügyi szolgáltatásokban sokszor vesznek részt hölgyek. Hát alapvető ma már a pénzügyi szolgáltatási területen, hogy valakinek legyenek olyan készségei, hogy tud különböző felületeket kezelni. Tehát még a 90-es években ugye írógéppel kellett a különböző pályázatokat benyújtani, és hát a könyvelés is ugye kézzel történt jellemzően. Ma már gyakorlatilag felületeken keresztül történik minden. Tehát tulajdonképpen aki nem tud alkalmazkodni és nem tud előrelépni, az teljesen versenyképtelenné válik. Úgyhogy a pénzügyi területen ez elengedhetetlen. Ami nálunk igazából érdekes volt, hogy hogyan tudjuk automatizálni a folyamatokat, a tervező folyamatokat, és hogyan tudjuk a különböző szakterületeinket integrálni, és hogyan tudjuk az erőforrásainkat jól tervezni, és ebben például nagyon-nagyon segítségre volt az, hogy a folyamatainkat leírtuk, és a folyamatainkat áttettük egy másik térbe. Ez borzasztóan megkönnyítette a folyamatainkat. Ha az innováció menedzsmentet boncolgatjuk még egy picit, akkor tudsz nekünk esetleg példát mondani arra vonatkozóan, hogy mik azok az IT eszközök, amik egyrészt segítik magát az innováció menedzsmentet, illetve azt, hogy egyre több nő tudjon ebben részt venni. Tehát az ő bátortalanságukat mi az, ami csökkenti az innováció menedzsment folyamatában? Az innováció menedzsment folyamata az egy nagyon összetett dolog. Mi ugye úgy végezzük ezt a tevékenységet, hogy a menedzsment elé oda tesszük az innovációt, hanem több szakterület integrálásával oldunk meg kutatásfejlesztési és innovációs projekteket, ami azt jelenti, hogy az egy ötlet felmerülésétől egészen a megvalósításon keresztül a projekt befejezéséig a jogi, a pénzügyi, a számviteli, a menedzsment, marketing és egyéb eszköztárával kezeljük a projektet, ami azért ez eléggé összetett dolog. Nálunk ugye nagyon sok projektcsapat van ilyenkor, a projektcsapatok azok együttműködnek, az ő együttműködésüket nagyon nagyban segítik azok a folyamatok, amiket mi kialakítottunk. Ezek egyedi módszertanok, és amivel feldolgozzuk tulajdonképpen ezeket a kutatásfejlesztés és innovációs projekteket. És ahogy említettem, ugye több szakterület van egy-egy projekt mellett, ami azt jelenti, hogy például a kolléganőm Mese, aki a pénzügyi számviteli területnek a nagy tudora, ő például nagyon markánsan jelen van ugye az innovációmenedzsment tervezésétől egészen a könyvelési és a könyvvizsgálati, sőt a szellemi vagyonértékelés területen is. Míg a kollégák inkább az IT területeken vannak jelen, illetve a különböző szerzőjogi, iparjogvédelmi kérdéseket dolgozzák föl. Nálunk egy csapatmunka folyik, a csapatmunkát nagyon nagyban elősegíti az erőforrás tervezés, az, hogy a különböző projekteket látjuk egy időbe és egy platformon, és tulajdonképpen ezek nagyban elősegítik azt, hogy miután a projektek azok soha nem az ütemterv szerint alakulnak, ezt gyakorlatilag 31 év alatt megtanultuk, nem azért, mert nem jól tervezünk, hanem azért, mert számos egyéb tényező jön közbe általában a vevők oldaláról, és akkor nekünk gyorsan kell ehhez alkalmazkodni, és pillanatok alatt át kell tervezni ugye az erőforrásainkat, úgyhogy ebben például nagyon-nagyon nagy segítségre van az IT eszközöknek a rendszere, illetve az egyes projekteknek az együttműködése az nagyon fontos.
Nagyon fontos. Köszönöm szépen. Ugye arról meséltél az elején, hogy már nagyon régi cégről beszélünk, talán ugye, több mint 30 éves vállalkozás. Akkor ez nekem azt feltételezi, hogy amikor elindultatok meg az elején, olyan nagyon a digitalizáció nem volt jelen a vállalkozás működésében, miközben én azt gondolom, hogy azóta sok minden változott, és úgy is tudom, hogy ti nagyon aktívak vagytok ezen a területen. Elmesélnél nekünk arról néhány esetet, hogy hogyan változtatja meg a ti mindennapi életeteket, a ti működéseteket, az IT világ, illetve hát maga ez az egész üzleti környezet, ami egyre inkább áttevődik az online térbe, illetve mesélnél nekünk olyan projektekről, ami mondjuk kimondottan hozzád kötődik, hozzád, mint ugye egyébként a vezetője, női vezetője ennek a vállalkozásnak. És egy picit emeljük ki azt, hogy te nőként mégis milyen projekteket karoltál föl ebben a... Nagyon érdekes, amit így fölvezettél. Tulajdonképpen a mi működésünk ugye úgy kezdődött 1992-ben, hogy volt írógépünk, és hát vettünk egy faxot, aztán egy évvel később már egy számítógépet, és aztán jött az az időszak, amikor ilyen betárcsázós internet működött, és ilyen nagyon sokáig ilyen sipoló hang volt, szóval így kezdődött a 90-es évek elején tulajdonképpen a számítógépnek a használata. Hát ma már ez egészen más módon zajlik. Mi 31 év alatt mindig, amikor csak lehetett, fejlesztettünk. Ez szerintem egy vállalkozás életében kulcsfontosságú, hiszen a versenyképessége múlik azon, hogy hogyan tud tovább lépni. De mindig figyeltünk arra, hogy új folyamatokat és új rendszereket használjunk. Ennek ellenére nagyon érdekes, hogy most jutottunk el pont 31 év után, hogy azt mondtuk, hogy jó, most teljesen újra alakítjuk az irodai folyamatokat, az adminisztratív és a projektfolyamatokat, annak ellenére, hogy jól működnek, mert látjuk azt, hogy a digitalizáció az mennyiben tudja majd segíteni a mi tovább lépésünket. Tehát most ott tartunk, hogy leírjuk betűről betűre, ami történik, és ezt egészen új platformra helyezzük, és tulajdonképpen ez azt jelenti, hogy még ennek ellenére is fölveszünk új embereket, de a meglévők is velünk maradnak, és más területeken tudnak ők majd együttműködni velünk, és nagyon nagyban fogja elősegíteni a mi működésünket a pontosság, a határidők, a következetesség és mindenféle egyéb szempontból az új rendszer. És akkor van még egy kalandos terület, amit hát te már ismersz minket, úgyhogy tudod, hogy nagy fejlesztésekben voltunk az elmúlt időszakban, ez pedig felnőtt képzőként egy teljesen új felnőttképzési adminisztrációs és tananyagfejlesztő rendszer. Ez úgy néz ki, hogy egyrészt ugye nagyon sok adminisztratív teherrel jár az, hogyha valaki felnőttképző. Mi ezt egy olyan rendszerbe vittük át, ahol a tanulók, amikor jelentkeznek, akkor automatikusan végigmennek azon a folyamaton, amivel felnőttképzési szerződés és egyéb dolgok, fizetések megvalósulnak. Ez így egy egyszerű rendszernek tűnik, mert olyan, mintha egy webshopba fölmennénk, de ugye ennek meg kell felelni a felnőttképzés feltételeinek. Tehát innentől kezdve azért ez már nem olyan egyszerű, és hogyha ehhez még hozzávesszük azt, hogy e-learning, kreditpontos képzés, személyes képzés, online képzés, csoportos képzés és egyébek megvalósulnak, akkor ez egy eléggé széles tárháza annak, amit mi csinálunk. És akkor itt jön be még egy érdekesség, hogy mi azt mondtuk, hogy nem csak ez a fontos, hanem az is fontos, hogy minél több élményt nyújtsunk, minél jobban el tudják sajátítani a tananyagot a résztvevők, és ezért alkalmazzuk a Skill Toolkit rendszert, ami szintén egy zseniális házaspárnak mondjuk a találmánya, és ezzel a rendszerrel mi sokkal jobban tudunk tananyagot fejleszteni, sokkal jobban tudják a résztvevők elsajátítani a tananyagot, és ez szerintem fontos a mai világban, hiszen mindenki olyan nagy pörgésben van, olyan sok impulzus éri, hogy fontos az, hogy sokkal jobban tudjon koncentrálni és átvenni azt a tananyagot, amit mi nyújtunk. Tudjuk, hogy tartalmilag ez nagyon jó, de az élmény alapú tanulás, és hogy meg is maradjon,
ez elengedhetetlen. Úgyhogy mi most egy Skill Toolkit rendszert vezetünk be, és egy teljesen új felnőttképzési rendszert, plusz a teljes adminisztratív hátteret az irodai részen is megújítjuk. Úgyhogy mi szárnyalunk a digitalizáció világában. Hát nem véletlenül téged kértelek meg, hogy beszélgessél velem erről a témáról, hogy hogyan lehet vállalkozásként ezt nagyon jól használni és előnyünkre forgatni. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Ha megengeded, akkor én azzal összegezném, hogy ugye egyrészt ez, hogy különböző területeken működtök, különböző területeken nyújtotok szolgáltatást, de azért látható, hogy mindegyik területen ugyanúgy be lehet hozni azokat az eszközöket, abszolút, amelyek a segítségetekre lehetnek. Ami nekem még nagyon fontos volt, hogy kihallottam ebből, hogy a tervezésben, illetve az újratervezésben, a rugalmasságban is nagy segítséget jelentett nektek, hiszen ahogy meséltél a projektekről, én szerintem ez egy másik olyan előnye a digitalizációnak, ami könnyebbé teszi a működést, és könnyebbé tudja tenni, le tudja rövidíteni ezt a fajta újratervezési folyamatot is. És az pedig, hogy az oktatásban is használjátok, és ott az élményszerűséget is ennek mentén adjátok meg, én azt gondolom, hogy ez meg már igazán csak habatortán, úgyhogy én nagyon kíváncsi vagyok ezeknek a fejlesztéseknek az eredményére, remélem azt is megosztod velünk. Abszolút, és nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, és minden hölgyet arra biztatnék, hogy éljen ezekkel a lehetőségekkel, nagyon-nagyon megkönnyíti az életét, és nagyon-nagyon elősegíti a vállalkozás versenyképességét. Úgyhogy mindenkinek hajrá! Hey, hey, hey!